Sziasztok gyerekek! Az előbb kaptam egy üzenetet, és azt írja benne valaki, hogy a boldogság már alakul, ... és utána hozzáteszi, hogy tudom, az mindig jelen van, csak nem mindig látjuk. És egyből megakadt a szemem ezen a kis mondaton. Ugye lehetne ragozni, hogy mit értett ő szó szerint rajta, de volt egy érzésem, hogy mi van ennek a hátterében. És a hátterében az volt, hogy ugye küzd a boldogságért, mint mindnyájan küzdünk, és abban a hitben van, hogy a boldogságot meg lehet örökre fogni, azt a kezünkbe lehet tartani, és létezik olyan, hogy örök boldogság. Ez egy olyan idea, amit a legtöbben elhiszünk, és a legtöbben vágyunk rá, és persze ez még önmagában nem is baj, mert a boldogság fogalmát kellene hozzá definiálnunk. De az a boldogság, amit mi itt ismerünk, az a boldogság, az lehetetlen örök boldogságként, hiszen az egy ellentétpárnak, a boldogság és a szenvedés ellentétpárjának az egyik oldala. Nem lehet állandóan fél lábon járni, mert az a lábunk elfárad, és törvényszerűen utána a másikra állunk, ráadásul jó sokáig, ha nagyon erőltetjük az egyiket. A boldogság a szenvedés hiánya, a szenvedés a boldogság hiánya. Tehát egy hatalmas nagy porhintés az embereknek azt súgolni, hogy létezik olyan, hogy örök boldogság, eleve nincs olyan, hogy örök. Ugye aki a vallásos iratokat olvassa, ugye a Teremtés könyvében az van, hogy az idők kezdete előtt, és Jézus azt mondja, az idők végezeték, tehát egyszer vége lesz az időknek, és hogyha vége lesz az időknek, akkor nem lehet, akkor nincs örökké, és nincs örök boldogság. De még a mi életünkben, a mi kis szűkebb méreteinkben és arányainkban is lehetetlen. Hát, ha egy kicsit körülnéztek, akkor látjuk, hogy nincs olyan, hogy örökké. Sőt, amikor az ember a boldogság hiányában van, tehát a szenvedés pólusát éli meg, akkor ugye azzal vigasztalja magát, ahogy az öreg cigány is mondta, hogy Ross után jön a jau. Na de hát, ha a Ross után jön a jau, akkor jau után jön a Ross. Ezt is tudomásul kell venni. Ahogy gyerekek, Jobb olyan csodálatosan tudomásul vette, ugye mi olyanok vagyunk, mint Jobb felesége, hogy ha jó, akkor áldjuk az Urat, hogy áldás van, megy a kocsi, feleség, gyerekek, állás, egészség, minden megvan. Ha csapás ér minket, akkor meg már rázunk az öklünket az ég felé, vagy pedig magunkban, de azért rossz érzéssel gondolunk rá, hogy hát miért lehetett rossz, miért engedte meg. És Jobb, amikor ugye a felesége azt mondta, hogy te is átkozd meg az Urat, mert elvette mindenünket, akkor azt mondta, hogy bolond vagy asszony. Hát ha a jót elfogadom Isten kezéből, akkor el kell fogadnom a rosszat is. Gyerekek, Jézus azt mondta, hogy legyetek tökéletesek, miként Atyám tökéletes, ki felhozza napját jóra, rosszra egyaránt. És esőjével enyhet az igaznak és a hamisnak. Ugye Máté 5.35 ez a híres tétel, és ez annyira el tudjuk venni, és annyira nem foglalkozunk vele, és ráadásul minél jobban erőltetjük a boldogságot, és minél jobban toljuk el a szenvedést, azzal gyártjuk magunknak, és betonozzuk be ezt a szenvedésekkel teli világunkat. És gyerekek, elárulom nektek, hogy van valami, ami olyan, mint az örök boldogság, de az nem boldogság, nevezhetjük annak, csak akkor tudnunk kell, hogy mit értünk rajta. Ha valaki becsülettel megéli a jót és a rosszat is,
és nem elfogult, és nem ezerrel húzza magába tömné a jót, és így találná el magától a rosszat, hanem olyan lenne, mint Jobb. Vagy ahogy Jézus például atyám, ki fölhozza napját jóra, rosszra egyaránt, aki ezt meg tudja élni, hát ez az Isten országa, gyerekek. Ez az a tudatállapot, amit ha az ember megtapasztal, akkor én azt a kifejezést használom rá, hogy boldogság feletti. A boldogság az csak a lebutított alapváltozat. Az Isten országa az ugyanannak a programnak a 10.10-es verziója. A boldogság az csak a server. Az Isten országa az upgrade-elt, csili-vili mindentudó program. Gyerekek, ha azt valaki egy órára megtapasztalja, akkor utána a boldogság már nem érdekli, mert ki az, aki a sokkal jót nem hagyja el, amikor van annál sokkal jobb. Ráadásul annak a jónak, amit mi a jó és a rossznak a kettéosztásából kapunk időnként, hát annak nagyon nagy ára van, mert minden boldogságért ugyanannyi szenvedést le kell tenni az asztalra. Ez csak így működik, a kettő együtt. Ugyanakkor, hogyha ezt önként és dalolva megtesszük és elfogadjuk a kettőt együtt, akkor átjutunk a boldogság feletti állapotba, abba a tökéletességbe, amit Jézus célul tűzött ki nekünk, amiben az Isten van, és ott vagyunk az Isten országában. Hát akkor gyerekek, van értelme hajszolni a boldogságot, ráadásul az örök boldogságot. És az az igazi örök, Isten országa idődlen, nem örök, idődlen. Ott nincs se kezdet, se vég, és nincs idő sem. Hogy az milyen, hát elképzelni is nehezen tudjuk, de nem baj, ki lehet azt bírni. Én legalábbis bízom benne. Hát gyerekek, boldogság ugyan már. Sziasztok!